Már a rézkorban, időszámításunk előtt 3000 táján is lakott lehetett ez a terület. A régészeti feltárásokat Nyíregyháza déli ipari területének fejlesztése miatt kezdték meg tavaly. Több lelőhelyen kutattak itt a régészek, a hármas halmon végzett ásatásból értékes leletanyag került felszínre. Ennek a halomnak a kutatása során sikerült feltárni a központi temetkezést, ami ez esetben egy 2 év körüli kisgyereknek a sírját jelentette. Ez a halomásatás azért jelentős, mert ugye a halmok a törvény erejénél fogva védelmet élveznek, tehát kutatni nem nagyon lehet őket, anélkül, hogy elpusztítanánk. Itt ugye már egy félig meddig elpusztult halomról volt szó, ezért merült fel az, hogy feltárás után esetleg beépíthető legyen, és ezért történt meg a feltárás. Az ásatásokról a Kálai gyűjteményben számoltak be a régészek. A déli fejlesztési területen 2 árpádkori ház is előkerült. Jelentősebb leletanyaghoz még egy másik kutatási területen, Szabolcs községben jutottak a szakemberek. A Magyarságkutató Intézet megbízásából a település kül- és belterületét is bejárták a régészek. Nagyon nagy felületeket sikerült bejárni, mind szabadszemes kutatással, mind pedig műszeres felderítéssel, tehát fémkeresős önkénteseink voltak ebben a segítségünkre. És ennek a kutatásnak a során számos lelőhelyet sikerült pontosítani, a lelőhelyek kiterjedését, illetve találtunk egy eddig nem ismert honfoglaláskori temetőt Szabolcs község határában. Ez mindenképpen egy jelentős eredmény. Az M49-es autóút Őrtől Porcsalmáig tartó nyomvonalán 2021-ben kezdték meg az előkészítő munkálatokat. Az elmúlt 2 évben ezen a 28 kilométeres szakaszon közel 20 hektárnyi területen több mint 4800 leletet tártak fel a régészek. Az Ecsedi láb területén végzett ásatások az egykor mocsaras térség benépesedésének történelmét is átírhatják. Mindenki azt gondolja, hogy a láb területén soha nem volt élet, hiszen nád, víz, mocsár volt egykor ezen a területen, de ezek a lelőhelyek arról tanúskodnak, hogy egykor volt egy szárazabb periódus, ami lehetővé tette a láb területének bizonyos mértékű benépesülését, és hát ez egy kisebb fajta meglepetés volt, hogy valóban jó néhány száz, több mint 1000 évvel ezelőtt itt megtelepültek ezen a területen. Nem csak ez okozott meglepetést a régészeknek. A lelőhelyek nagyságához képest jelentős számban kerültek elő ezen a szatmárberegi területen eddig nem jellemző ezüst római érmek is.